az egész csak úgy megtörtént. Veszitek az adást? Veszélyes osztag. Primán nézünk ki. Órák óta így pozoltok. Hagyj minket békén! Megyek vissza a ősfészekbe szalni. Itt van a nálam a kulcs. Szarnod kell? Nagyon. Ide a kulcsot, mert nekem kell. Nem. De a hősmobil... De basszus. Ó, jó van, na. Akkor megvárom a megállóba a cecet. Jó, de keressük már. 14-et. De keressük már a vírus már mióta? Miért nem találta meg a szarszkennered? Nekem nem találta meg sajnos. Várjál, megnézem rajtad. Nem vagyok vírus! Vírus ez! Nem vagyok vírus! Vírus! Nem vagyok vírus! De vírus vagy. Azt jelentette ki a telefonon. Harry mamája is tudja, hogy nem vagyok vírus, Harry anyukája is. Ő az én mamusom. Jó. Nem, ő nem koronavírus. Nem olyan beteg, mint te. Nem baj, legalább akkor, ha nincs egy, én nem kaphatom el a koronavírust, mert sebezhetetlen vagyok. 2. A Fitler vírusa még mindig terjed. Add ide ezt barom. Na jó van, sóz. Mi van? Csak adás. Jönnek a rendőrök. Jönnek a rendőrök rád. Rendőrök. Jönnek a rendőrök, Rád jönnek. Biztos, hogy civil személy vírust keres. Aha. És a Henry anyja elveszi. Őskapitány elveszi a Henry anyját. Ezt jól mondod? És Nézd, milyen szépen énekel a mamus. Te már kussolj! Sóz! A mamust hallgassuk, te... Kapsz még, hogyha még egyszer Harry anyját szídod. Mrs. Hartot nem szíthatod. Mrs. Harténi. Nem, néni! Akkor mit tudod? Te vagy 80, nem ő. Én nem vagyok 80 éves. Hát én pedig csak 30, szóval... Nézd már meg, milyen szép autó van ott. Inkább hallgass, hogy Mrs. Hart milyen szépen énekel. Gyerünk, zene! Ha ez neked jó, most te rögzíted. Nagy örök. Remélem nem állítottad meg a felvételt. Nem. Menjél már. Jöjjön már át! Na, ott jó lesz. Jöjjön már át! Na, ott jó romantikus párokat kívánok. Na, így megy a őskapitány. Sóz, Ja. szétválunk. Oké. Vissza a anyjában. Nem bizony megyek. Legszebb sziblányom, akit valahol láttam, vagyis nő. Tudom, mit kell csinálni, obszerezzél neki. Egyszer az is eljön. Nos, a lényeg az, hogy te menj a hősmobillal arra, mi megyünk erre, szétválunk. Oké. Igen? Csá. Hello. Oké, Mrs. Hart. Vírus után abba vagyunk. Ray, miért nem találtuk meg még a vírust? Ha nem vettük volna észre,
Itt vagyunk vírusközpontban. Maradj mögöttem!